Sziasztok! Köszöntelek titeket a nem tudom hanyadik adásunkban. Most itt leszünk itt a műhely környékén, nincsen semmi különösebb tervünk, maximum strandra fogunk kimenni, de oda az nem hiszem, hogy érdekel titeket. Maradunk itt a műhelyben, egy picit szétnézünk, kedveskedünk egy kis különlegességgel nektek, azt mondhatnám, hogy a BMW-s berkekben nagyon-nagyon kunensnek tartott autót fogunk nektek bemutatni, de nem sokan meglátjátok. Ezen kívül fogunk abszolút műhelyi életet bemutatni, meg egy pár olyan dolgot, amit szoktunk, meg hogy milyen elkövetkezendő munkáink vannak. Nagyjából arról is be fogunk számolni, hogy a következő részekben milyen tartalmat láthattok, melyik autóban hogy állunk, hogy egy picit így akár előre menően is, akit követi a csatornánkat, az akár azt is tudja, hogy hónapokra lebontva, hogy a következő napokban milyen autó fog készülni nálunk. Az előző adásban láthattátok, azért voltunk sokfele, már mint ilyen autós megmozdulásokon, kiállításon, találkozókon. AMTS, Európa egyik legnagyobb BMW találkozóján, illetve voltunk Olaszországban egy nagyon-nagyon színvonalas autós találkozó, talán kiállítás. Ott azért arra a rendezvényre azért sok dolgot rá lehet húzni. Egy nagyon nívós rendezvény volt, mint ahogy láthattátok is, egyébként nagyon sokan felhívtak ebben kapcsolatban, hogy tényleg jó. Nem titkolt szándékunk abszolút nyitni Nyugat-Európa fele, pont így összeszámolgattam, vagy összenéztem itt az elkövetkezendő hónapokban, milyen autók fognak elkészülni, és milyen tartalmú autók fognak elkészülni. Én úgy gondolom, hogy tavasszal meg szeretnénk indulni. Elsősorban szerintem, hogyha visszatér az AMTS az eredeti időpontjába, akkor ott szeretnénk durrantani egy óriásit, de nagyon-nagyon szeretnénk Nyugat-Európa fele is menni. Nem akarjuk annyira lelőni a poént, aki esetleg úgy menet közben nézi az adásokat, az úgy is össze tudja rakni, hogy tavaszra egy milyen autókollekciónk áll össze. Mindenféle ilyen nagy képűség nélkül szerintem be fog neki szarni a világ, hogyha ezzel a 5-8 autóval megindulunk akár több találkozóra is, vagy kiállításra. Ezen kívül még biztos, hogy elő fogunk venni egy jó pár autót a saját gyűjteményünkből is. Bővült a autószerelő gárdánk ismételten, és nem titkolt szándékom, hogy a Zoli kollégám azért csak így ezekkel az egyedi projektekkel kezdjen el foglalkozni, meg a saját projektjeinkkel, mert valóban fog egy-két olyan autó elkészülni szerintem, ami a világban már nem sok helyen készül, vagyis nem sok helyen megtalálható. Mai napi forgatási nap egy elég forgalmas napra esett, ami mostanában azért nem ritka. Ezért lehet, hogy látni fogjátok, hogy egy-két órán belül is cserélődnek a műhelybe az autók. Ez nem azért, mert így akarjuk, meg ez nem ilyen színitanoda, vagy nem játszunk meg semmit. Ez van, jön ki, megy, halad, készül, haladunk. Lesz autóátadásunk is, egy jó pár megismételten készültek el autóink, de szerintem, mint ahogy ígértem, egy-két szépséget menjünk ki és nézzük meg, gyertek velünk! Jöttem vérnyomást állítani! Egy szép hetes BMW-t, és önöknek a cége volt ráírva, hogy be tudtam hozni, hogy kik rakták rendbe, mert nagyon patika volt. És így rákerestem a neten, és láttam, hogy autókat is árulnak, meg stb. És ezügyben kerestem, hogy felújítást vállalnak-e hetes BMW-re. Igen. Mint ahogy említettem már a bevezetőben, hogy egy különlegességgel készültünk nektek, hadd mutassam be nektek BMW Z8, nem annyira elterjedt, főleg a
kis országunkban. Egy pár mondatot a kocsiról. 2000-es évek BMW ikonja, S62 motorral van szerelve. Annak idején az 50-es években volt egy hasonló roadster a BMW-nek, úgymond annak az emlékére készítették ezt a típust. A fiúkkal is sokat beszélgettünk, illetve röhögtünk rajta, hogy azért egy elég megosztó a kocsi, egy pár órát vagy egy pár napig azért nézelődni kell, hogy megbarátkozzál vele. Pont azon röhögtünk, hogy mikor a kocsit megalkották, oké, hogy az 50-es évek 507-ese után mentek, de hogy úgy olyan alkatrészeket, meg olyan motivumokat véltünk benne felfedezni, hogy amellett, hogy az 507-est akarták egy picit idézőjelben rekonstruálni, biztos, hogy volt benne olyan is, hogy bementek a raktárba, és szétnéztek, hogy milyen alkatrészeink vannak, és mindenki hozott a polcról, amit tudott, és egy picit szerintünk ez is benne van a kocsiban, mert olyan sok autó összetevője van, olyan sok autó alkatrészei, olyan sok BMW típus található meg benne, hogy biztos, hogy volt ilyen dolog is benne, hogy a raktárban, ami maradt, abból megpróbáltak összegyúrni valamit. Hát sikerült is. 4,7 másodperc alatt van a járgány 100-on, súlyelosztása nagyon jó, súlylóerőarány nagyon jó, nem is tudom mi a legjobb szóra. Valaki azt mondja, hogy érdekes, valaki azt mondja, hogy ikon. Szerintünk egy nagyon eltalált forma, egy picit azért mozgatja a fantáziánkat, hogy nagyon jó lenne egy picit ültetni rajta, egy nagyon jó kerék, meg ilyesmi, de ő marad így, ahogy van. Egy-két apróbb finomítgatás, csinosítgatás, meg ami így egy nagyon kevés futás teljesítmény egyébként az autó, de így a kora ellenére egy pár ilyen kis elöregendő alkatrészt csere, nem lesz az autón semmi komolyabb beavatkozás. Még egy pár érdekesség az autóról. A belterét azt maximálisan úgy próbálták kialakítani, hogy az 50-es évek 507-esére hajazzon, azért került középre az óracsoport, ezért van egy ilyen letisztult formavilág az autóba. Egy kapcsolónak a mai megszokottól eltérően rengeteg funkciója van, ez is egy ilyen kis különlegessége az autónak. A Fiat Fiorinóból származó indexkar például, ami szintén ez az autentikus kormány, illetve az egész autó maximálisan az autentikusságra épült. Ezen kívül, ami nagyon-nagyon meghatározó az autónál, amit úgy gondolom a mi üzletünk is tulajdonképpen, hogy újkorában az autó $128 000 került, a mostani árát meg szerintem senkinek nem kell bemutatni, mert nem, hogy annyit ér a kocsi, hanem a többszörösét, vagy lényegesebben többet ér. Persze attól függ, hogy milyen állapotban van a típus, de például ő egy teljesen gyári állapotú autó, ami csak hogy milyen érdekes, hogy 20 év elteltével hihetetlen, hogy lényegesebben többet ér az új árához képest is. Ezen kívül biztos észrevettétek itt a háttérben, itt volt a kis alfánk, és nem csak annyi történt vele azóta, hogy egyszer így állt emelőn, mint az előző adásban, most meg így, hanem bármennyire is hihetetlen egy közel 500 kilométeres túrát kibírt az autó, volt egy 155 találkozón, egy-két apróbb revízióra jött vissza az autó, kapott egy első fékbetét garnitúrát, meg egy olajszivárgást ellenőriztünk az autón, de ezen kívül tökéletesen muzsikált az autó. Reméljük, hogy egyelőre a műszaki tartalom az rendben lesz. Most még a kedves unokatesom kitalált egy csomó más egyedi karosszériás dolgot is, illetve ilyen külcsint az autón. Neki fogunk fogni annak is, de azt úgy is látni fogjátok, hogy mire gondolunk. Van egy 635 CS-ink egyenesen Kaliforniából. Nagyon fontos megemlítenem az autónál, ami mostanában ilyen mindig felteszik nekünk ezt a kérdést, hogy vegyenek olcsón egy felújítási alapot, vegyenek drágán egy nagyon jó alapot, amivel nem kell foglalkozni. Nagyon nehéz ebbe a dologba konkrétumot vagy olyan dolgot mondani, amire lehet alapozni. Ő egy nagyon-nagyon jó alapnak tűnt, illetve még azt mondhatnám, hogy még az ára is még a magasabb kategória volt, de viszont
megbontás során az autó fényezésre való szétszedése, meg mint utólag kiderült, lakatos munkára jött az autó hozzánk. Rengeteg olyan dolog volt eltüntetve rajta, klasszik amerikai szakmaisággal, hogy valami kritikán aluli vágóképeken látni fogjátok nagyjából, hogy mi készült az autón. Le volt vágva neki a komplett bal hátulja, ezen finomítottunk rengeteget, de szintén látni fogjátok, hogy milyen problémák voltak az autóval. A mondandóm lényege, nem mindig a drága a jó, ebben nagyon nehéz sajnos olyan dolgot mondani, amire lehet alapozni. Mostanában már volt egy-két olyan felkérésünk, hogy menjünk ki, akár repülővel, Nyugat-Európába, bárhova, kifizetnek mindent, csak menjünk ki és segítsünk nekik egy autó választásában. Volt az utóbbi időben ilyenre is precedens, így lehet, el kell menni egy olyan szakembernek, aki ismeri a típust, illetve ezeknek az autóknak a problémáit. Szokásos, mindig van 46-unk, egy 30i, egy Nardo Grey fényezést kapott az autó, előtte kék volt, meg rengeteg technikai dolgot, vagy ilyen kis technikai csecsebecsét fog kapni az autó. Automata volt, 6-os kézi lesz, sperdifi, futómű, igazából egy nagyon egyedi belső az MMM-től, de nem soká látni fogjátok, hogy szerintem a következő részben már az autó készen lesz. Egy ilyen nagyon letisztult, egyszerű és szerintem egy szenzációs autó lesz belőle. Sziasztok, Tóth Tamás vagyok, ugye 46330C, a tulaj azért küldte hozzánk, hogy egy gyárinál is jobb állapotba hozzuk az autót. A karosszéria alja az teljesen homokszorva lett lekezelve, alvázvédőzve, üregvédőzve. A futómű felújítását az autónak én kaptam meg, illetve hát igazából az egész projektet én kaptam. A bölcső bekötési pontjait azokat megerősítettük, vadi új szilentek mindenhol, a futóműben az összes csavar teljesen föl lett újítva. A lengőkarok, bölcső, banánlengőkarok, első bölcső, ez mind le lett homokszorva, illetve szinterezve. Fel lett újítva a fékcső is, az is le lett homokszorva, illetve szinterezve. Kézifékkötél, kézifék pofák, a féknyergek is fel lettek újítva, elsők, illetve a hátsók. Tárcsák fel lettek szabályozva, rendbe lettek rakva. Az autó kapott egy ST futóművet, hogy ne legyen olyan crossoveres. Összes üzemanyagcső, összes bilincs, minden ki lett cserélve vadi újra. Pedálsort, mindent már beraktam. Az első futóműről annyit, itt is fel lett újítva, ugye látszik is le is van szinterezve. Tényleg az összes, a xenon állítótól kezdve az összes, az utolsó csavarig minden fel lett újítva. Látható, hogy a féknyereg is elég jó dizájnt kapott. E30 kupénk, teljes felújítás, az ügyfél egyszerűen fogalmazott, ő azt szeretné, hogy az újnál is lényegesebben jobb állapotú legyen az autó, annak a szétszedése megy, meg az alkatrészeknek a raktározása, ő is egy nagyon jó elképzelése van az ügyfélnek, meg amit mi elképzeltünk, összegyúrjuk. Emtek szerintem egy nagyon jó pofa autó lesz. Ezen kívül még E30-unk az lassan haladni fog, de egyelőre még Csipke Rózsika álmát alussza. Van a Cabrio, általunk felújított Cabriónk, amit már többször láttatok, egy pár száz kilométer bele lett téve az autóba, egy kopogásérzékelő problémát észleltünk benne, ezt orvosolják itt a kollégáim.
ő is hamarosan vissza fog kerülni a gazdájához, de azért egy ilyen volumenű munka után nagyon szeretünk az autóval elmenni sok száz kilométert, őnek is az alkatrészei több évet álltak egy polcon, padláson, itt-ott szerteszét, azért óhatatlan, hogy ilyenkor egy-két elektromos alkatrész, jeladó, benzinszivattyú, stb. Az idő múlásával tönkre megy. Kezd egy kicsit a műhelyesre hasonlítani a műhelyünk, ezt valóban jól látjátok. Készül egy Ducatunk saját részre egy Jumper. Mi úgy szoktuk, hogy megvesszük, motorja szét, ripityára, új vezérműlánc, turbó, generál, minden felújítva, hogy szeretnénk egy ilyen kis, vagy úgy értve egy T4-es transporterünk van, mindig volt egy ilyen nagyobb csapatszállítónk, de most is fog nekünk készülni egy csapatszállító. Ezen kívül a kis T5 Transpi autószállítónknak letérdelt a váltója, szokásos T5 betegség, 5. elköszönt, illetve a nyeles tengelynek a csoportkerekének a bordája is szintén elköszönt, úgyhogy ilyenbe is belefogtunk, transporter váltót újítunk fel. Itt a M3, amit már adások óta követhettek, mindig akarunk egy picit beszámolni róla. Még mindig az autónak a kábelezése folyik, lassan célegyenesbe ér. Nem azért tart ennyi ideig, mert lassúk vagyunk, vagy mert nem csináljuk, hanem azért sajnos, mert az alkatrészeknek a beszerzése borzalmasan lassan megy. Ami eddig volt polcon, illetve egy-két napot vett igénybe, az most hetek, sőt olyannal is találkoztunk, hogy hónapok. Aztán most a pedálgépnél van egy elektromos gázos lesz, és egy pedálpotméterre várunk, illetve a pedálgépnek az átalakító mechanikájára, ami potméterré alakítja a gázpedálnak a pumpálásán. Mindenképpen érdemesnek tartottuk, hogy kijöjjünk az udvarra is egy picit, mint ahogy említettem, már elég mozgalmas napunk van. Az Alfa az már kikerült a műhelyből, meg volt az első, vagyis most a revízió után a próbakör, úgy néz ki, hogy azt is kibírta. Hát transporterként letérdelt a váltója, mint amit mondtam, hogy már transporter váltó felújítással is foglalkozunk. Ezen kívül előkerült újra egy számunkra nagyon fontos projekt, nem csak azért, mert imádjuk az autó gazdáját, hanem azért, mert tényleg egy nagyon-nagyon jó autó lesz belőle. A 1502-nk, jelen pillanatban poliészterben van az autó, jelentsen a szó bármit is, külföldi szó. Ezen kívül van egy Audi projektünk is, amiről még nem olyan túl sok szó esett. Ő egy 90-es évek, nem akarom annyira lelőni a poént, de a 90-es évek egyik meghatározó DTM replikája lesz. Gondolom ebben azért már sok mindenkinek elmondtam sok mindent, de az, hogy egyelőre milyen motor lesz benne, meg milyen technikai tartalom lesz, az maradjon egyelőre még a jövő zenéje. Köszönjük szépen Páli Szabéknak a példaértékű bukócsövezést, erről is későbbiekben láthatni fogtok további történeteket. Mint ahogy láthatjátok, elkészült a versenyautómnak a dizájnja. Köszönjük szépen a B-Visualsnak, ismételten egy nagyon színvonalas munkát kaptunk. Közös volt az ötlet egyébként, aki követi régóta a munkásságunkat, az tudja, hogy régebben rengeteg ilyen klasszik versenyautót csináltunk, ami egyébként továbbra is a terveink közt szerepel, vagy mint például az Audiról is, amiről említettem egy pár szót, ő is ezek közé tartozik, hogy mindig így a munkáink közé azért berejtünk egy-két ilyen 90-es évek meghatározó klasszikusát. A célegyenesben van az autó, benne a motor, váltó, igazából minden össze van rakva. Egy picit a háttérbe szorult most, mert fontosabbnak tartottuk az ügyfélautók haladását, illetve sajnos mi is tapasztaljuk azt a borzalmas alapanyag hiányt, amit talán még eddig a Car Exclusive fennállása óta sose, ami eddig 5 nap alatt jött meg 1 hét alatt, az most 1 hónap, illetve társai, de szerintem senkinek nem kell bemutatni. Úgyhogy
hamarosan vissza fog kerülni a műhelybe az autó, és össze lesz rakva teljesen, de úgyis be fogunk róla számolni, hogy milyen lett, meg természetesen ki is fogjuk próbálni. Szerintem az autó összképe szerintem 2 szerintem volt, nagyon jó lesz. Nem mi karosszériáztuk az autót, a karosszériástól jött ide. Mit tudunk kitalálni? A műhelyben munkákat pont beszéltünk itt a küszöb problémájáról az autónak. Ő többször hallottatok már róla, egy számomra nagyon kedves autó, egy gyári 325i MTEK2 kupé. Megpróbáljuk belezsúfolni a létező összes extrát. Az előző tulajdonosa már kilakatoltatta az autót, mondom, hogy több-kevesebb sikerrel. Lefújtuk most az alját, azt a küszöb problémát azt később fogjuk orvosolni, mivel már el voltunk készülve a fújása. Előző tulaj több-kevesebb sikerrel kilakatoltatta. Tulajdonképpen az volt a probléma, hogy a küszöbről lehagyták ezt a ilyen hátsó emelési bak, illetve ezt a pontot elfelejtett feltenni, meg egyébként egy jó pár dolgot ki kellett rajta, vagy meg kellett rajta csinálnunk. Elfelejtettek váltókartartó kulisszát felgeszteni, meg sok olyan apró momentum volt, de ő is elkezd haladni, meg elkezd szépen épülni. Szerintünk ő is egy olyan autó lesz, hogy a szájt hátra marad, de remélem már a következő epizódban már egy elég jól előre haladott állapotot fogtok látni. Van még egy autó, amit szeretnék megmutatni nektek, ami hasonlóan egy kis kurás autó. Gyertek és megmutatom! Ő egy kompakt, és nagyon sok embernek az olvasatában nem is tudom, hogy fogalmazzak, hogy ne nagyon bántsak meg senkit, egy ilyen kis, a BMW-nek egy zabi gyereke, akár az első szériás kompakt is, illetve már a második szériás is nem annyira terjedt el egyébként, a kicsit ilyen segbevágott, befejezetlen hátulja miatt, vagy egy kicsit olyan érdekes az autó formája. De mindjárt elmondom egyébként, hogy ez az autó ez miért különlegesebb, mint a többi. Egy picit én is olyan fenntartásokkal voltam az autóval kapcsolatban, de megmutatom, hogy miért érdekes ez a járgány. Egy S54 B32 van benne, egy ilyen kis utcai harcosnak használja az autó tulajdonosa, illetve ilyen kis pályanapozásokra. Jött belőle 3 különböző hang, egyszer jött felülről hang, volt egy ilyen alacsony fordulatos kopogós hang, illetve magas fordulaton is volt egy pici kopogós hangja. Amiért foglalkozunk az autóval, vagy amiről szeretnék egy picit beszélni első körben az, hogy maga egy eszméletlenül jó pofa autó, ilyen mindig mosolcsal az ember arcára. Természetesen N1 volt M3 a hátsó futómű, diffi, illetve fékek, egy ST futómű van alatta, egy nagyon jó pofa autó, ilyen mentem vele most, járatjuk az autót egy picit, mentem vele közel 250 km, de mindig ilyen nagyon jó kedvel ültem bele, annak ellenére, hogy a külseje egy picit olyan megosztó, vagy maga ez a kompaktos történet, de mindig nagyon mosolycsalt az arcomra. Mint ahogy említettem, 3 különböző hang jött az autóból. Amiért foglalkozunk ezzel a dologgal, azon kívül, amit már említettem, hogy a jópofa autó, hogy nagyon sok embernél nagyon sok megkeresésünk van nekünk is, hogy vettem egy N1 volt M3-at, azt olvastam, hogy meg kell csapágyazni, csapágyazzunk már meg, létszik, köszi, szia. Nagyon sok ilyen hasonló megkeresésünk van. Elég sokan foglalkoznak az országban S54-ekkel, gondolom többen hasonló véleményen, illetve tapasztalatokkal vannak, mint mi.
Majd látni fogjátok a vágóképeken, hogy pontosan milyen problémái is voltak a motornak. Evel igazából a mondandóm lényeg az, hogy jelen pillanatban már nincs mit rajta szépíteni, közel 20 éves motorok, ők is elfáradnak, őnála konkrétan a olajszivattyú lánca beleért a szívócsőbe, ezen kívül borzalmas nagy szelephézaga volt, illetve azt hiszem, hogy 7 darab szelephímba teljesen el volt kopva, kapott egy szett kovácsolt dugattyút emelt kompresszió viszonnyal az LR Racingtől, amit nagyon szépen köszönünk nekik, illetve a vezérműlánc vezetőből szinte ketté volt törve a vezetője, meg ha jól emlékszem, akkor a spanolója is, csak hogy egy ilyen motor nem úgy van már, hogy berakjuk meg, hogy megcsapágyazzuk, igenis probléma velük. Ja, sőt, még az 5-ös, 6-os hengernél a szokásos hengerfejtömítés, ATG-s is probléma volt az autónál. Lényegben a lényeg, egy S54 már borzalmasan szervizigényessé vált 20 éves korára, nem csak annyi, hogy megvesszük az M3-unkat, és akkor miénk a világ, és egy csapássorral megvan oldva az autónak ismételten 10 évre vagyis a motornak a szervize. Ezek már nincs mit szépíteni, elfáradtak egy picit, úgyhogy mindenkinek azt tanácsolnánk, hogy azért nyugodtan merüljön bele mélyebben is, mert azért van már velük probléma igen bőszen, és ebbe az autóba is, meg a motorba is 200 pár ezer kilométer van. Röviden csak ennyit szerettem volna mondani erről a kis csodabogáról, illetve magáról az S54-ről. Ez egy nagyon jó példája volt annak, hogy azért igenis komolyan kell venni ezt az S54-es motorszervizelést, mivel már borzalmasan drágákká váltak és elfogytak, oda kell rájuk figyelni. Első érzetre az üléspozíció az borzalmasan kényelmes, és attól függetlenül, hogy ilyen, hát most nem tudom, hogy mi a legjobb szó rá, hogy idétlen kapcsolók vannak, nem biztos, hogy ez a legjobb szó, inkább, hogy próbáltak korhűk lenni. Nagyon-nagyon minden kézre áll, és nagyon minden kézre esik az autónak. Én közel 190 centi vagyok, nekem egy picit azért kicsi a kocsi, mármint abból a szempontból, hogy a fejem a szélvédőkoszonon túllóg egy pár centit, tehát kéne egy ilyen autentikus bőrsisak az autóhoz. Nagyon sok mindent úgy oldottak meg az autóba, hogy korhű legyen, hogy egy kapcsolónak is sokkal több funkciója van, mint alapjáraton, vagy úgy mint egy mostani bármilyen autóban, vagy egy korban hozzáillő autóban. Ha erre tekered, ezt csinálja, ha benyomod, azt csinálja, ha jobb, minden, bármit csinálsz a gombbal, annak van valami funkciója, ami egyébként tök szimpatikus és tök egyszerű. Ezt lehet, hogy bevezetném más mostani autóknál is. Picit nehézkes a kormány, az autónak a súlyelosztása egyébként elég jó, meg ami nagyon-nagyon fontos, hogy 1580 kg az autó, ami azt jelenti, hogy egy nagyobb motoros R4 watt, illetve egy R4 watt M3 súlyú autó, és teljesen más a súlyelosztás, illetve a lóerő. A menet dinamikája, illetve miért villognak az emberek szerinted? Ja, azért, mert országútival megyünk. Borzalmasan nyomatékos, hát maga ez a E39-ekből ismert 5000 köbcentis V8-as motor, ami az E39 M5-ökben volt, azért senkinek nem kell szerintem bemutatni. Annyi, hogy igen, a hajamat azt a szél biztos be fogja állítani. De amúgy összességében tényleg egy nagyon jó pofa autó. Talán ez a legjobb szó rá, hogy a külső azért elég megosztó, de
de összességében borzalmasan jól vezethető. A menetteljesítmény, illetve a hang az meg aztán az tényleg ilyen kacsapulcsi meg libabőr. A kurványát. Pörgésgátló az végig világít, nem tudom a hangja az mennyire jött vissza, de nagyon... Van még egyébként egy sportgombunk is. Ami fogalmunk sincs, hogy mit csinál, de... Hát... Egyetlen egy dolgot tudnék mondani az autóra, hogy a nagyon megoszló, vagy nagyon megosztó külső, egy borzalmasan jó vezethető és egy szenzációs élményautót takar, tényleg borzalmasan mosolyog. Nem mostanában mosolyogtam így autóban, de ez marha jó pofa. Nem gondoltam volna, hogy én valaha életemben Z8-at fogok vezetni, de vezetek. És tök jó. Nem tudom, hogy hosszabb távon mennyire kényelmes így ezen a pár kilométeren, azon kívül, hogy picit magas vagyok az autónak, azon kívül maga az üléspozíció az nagyon jó. Csak pont egy kicsit a látóteremet zavarja, hogy a 3/4-énél van a szélvédő koszorú, úgyhogy ja, Istenem, eszméletlen jó. Mindenkinek ajánlom, aki egyszer egy ilyen autó közelébe kerül, próbálja ki, már megéri. Azt nem mondom, hogy vegyen egyet, mert azért már az ára az borzalmas. 4 évvel ezelőtt egy német autómagazin az autó átlagárát ilyen 200 000 euró köré satszolta. Mondjuk állapottól függő is, de ez a mi alanyunk egy 31 000 kilométer futott abszolút gyűjtői újszerű darab. Hát csak mosolyogni tudok ezzel az autóval. Még az tudná a boldogságomat még fokozni, hogyha egyszer valaki elhozna hozzánk egy ilyen autót, és azt mondaná, hogy kiélhetem rajta akárra is dolgaimat. A szokásos autótesztelő Macsóköves úton jövünk be a műhelyünkhöz, ami sajnos műemlék, és nem valószínű, hogy valaha meg fogják csinálni, hogy kapnák be, de maga ezen az úton is egyébként olyan az autó, hogy elképesztő. Mentem egy 2022-es X5-tel ezen az úton, egy pár ezer kilométer volt benne, és még abból is sokkal több hang jött, illetve zörgés, mint ebből az autóból. Tényleg azt mondhatnám, hogy beszarás a kocsi, hogy itt azért a BMW a 2000-es években tényleg azt lehet érezni, hogy beleadott apait, anyait. A műsor elején azt elfelejtettem mondani, hogy egy picit megpróbálunk több anyagot belesűríteni egy adásba, mivel egy hónap leforgása alatt annyi minden, meg annyi autó megfordul nálunk, hogy egy
egy ilyen kétnapos vagy egynapos forgatással szinte lehetetlenség felvenni, úgyhogy most elkezdünk több forgatási, vagy megpróbálunk több forgatási napot is egy adásban. Ezért van az, hogy másik ruha van rajtam, más a műhelyben, a más autók vannak, picit más a környezet, ne lepődjetek meg, több napot is próbálunk összevágni, vagy több nap lesz összevágva. Van ennek a mostani adásnak egy nagyon nagy apropója, a MMM Interior tulajdonosának, Mikó Zsoltinak van egy jó kis kollégája, aki így mondhatni, hogy így baráti viszonyt ápolunk az egész csapattal, és ha jól emlékszem, akkor 4 vagy 5 éve készül neki egy E36, ő otthon csinálgatta, haverok, stb. Ha jól emlékszem, akkor több mint egy évtizede a családban van, eléggé családtagnak van tekintve az autó, mindig csinosítgatták, szépítgették, de eldöntötték egy pár évvel ezelőtt, hogy az autó kap egy nagy felújítást, ki lett lakatolva, fényezve, de azóta is az autó évek óta áll. Beszélgetjük már, amióta így a fiúkkal kapcsolatban vagyunk, hogy van egy 36, nagyon jó lenne összerakni, de hónapok óta megy a beszélgetés, és most szólt Krisz, hogy akkor úgy néz ki, hogy lejöhetne az autó, és hogy akkor majd, ha van időnk, meg ilyesmi, hogy akkor összerakjuk, nem annyira sürgős, mert ráér. Úgy döntöttünk, hogy okozunk neki egy kis meglepetést, lesz majd egy következő alkalom is, de ez is ebben az adásban, amikor az autót át fogjuk neki adni. Lényegben a lényeg, hogy kb. Másfél hét alatt megbeszéltük, hogy összerakjuk neki az autót. Ez egy kis motorrendbetétel, futóművekre rendberakás, illetve az autónak a komplett összerakása, mert úgy érkezett ide, hogy egy karosszéria, egy valamilyen futóművel belseje az össze volt rakva, de amúgy szinte semmi sem. Úgyhogy úgy rég volt már ilyen akciónk, aki követi már régóta a csatornát, az tudja, hogy volt egy ilyen 5-6 napos teljes E30 felújításunk. Ez is egy picit hasonló, de gyertek velünk, és akkor megmutatom pontosan, miről van szó. Mint ahogy láthatjátok, a műhelyben egy picit más a forgatókönyv, mint az adás elején. Egy picit nyitottunk az utcai autók felé is, és már pedig megmondom is, hogy miért. Elképesztő mennyiségű megkeresésünk volt, hogy vállaljunk már utcai autót, meg hogy sokan szeretnék azt a mi fejlődő kis precizitásunkat az utcai autójukon is, úgyhogy elkezdtünk utcára is dolgozni, de azért megmondjuk őszintén, meg szeretnénk válogatni az ügyfélkört. Egy N62 B48B motorkódú 650-it szimeringezzük, illetve vezérlés, meg egy pár ilyen kis apróság, de jöjjön a célszemély, aki miatt beszéltük. Egy picit most olyan valódi műhelyes nálunk a hangulat, mivel a Kriszték az autót hát egy másfél Ducatóval, meg 3 disznószállító futóval hozták le a cuccait, és kipakoltuk, átválogattuk, rengeteg mindenből több darab is van, de azért van ez a kuplerája műhelybe. Nem húznál innen. Nem akartok kivenni cigizni? Most legálisan cigizhettek. Egy E36 szedánról beszélünk egyébként, többször volt már az autónak színváltozása, legutóbb fehér volt, most Atlantis Blau a autónak a színkódja. Azt egyébként nem említettem itt az előjáróban, hogy Krisz erről semmit nem tud. Azt mondta nekünk, hogy ráér az autó, mi azt beszéltük vele, hogy egy ilyen október magasságába, ha minden igaz, akkor meg lesz az autó. A lényeg, hogy a fiúkkal megbeszéltük, egy pár nap alatt összerakjuk. Nem egy ilyen atomrestauráció az autó, főleg, hogy ilyen bitumen alapú alvázvédővel már le lett fújva évekkel ezelőtt, ami még most is ragad, hogy nem restauráció lesz az autó, csak hogy menjen, működjön és legyen összerakva, de egy picit azért odafigyeltünk a részletekre, de ez is mind meglepetés lesz neki.
kaptunk hozzá egy kazal alkatrészt, amiből van, amiből 8-10 darab van olyan, amiből egy se. Hát itt legózunk rajta. Elkezdtük felújítani az első futóművet, mindenből kapott új támcsapokat, szilenteket, akkor nagyobb féket előre, új fékcső kellett hozzá csinálnunk, amit tekercsből kellett kihajtogatnunk, Tomikával csináltuk, nagyon jó meló volt. Igen, a BMW gyár utána fel is keresett minket, hogy a robotizált gyártósoruk nem tud ilyet. Akkor a motor az szelepszárszimering cserén esett át, illetve át lett nézve a vezérlés, de minden rendben van vele, azt vissza is raktuk. Holnapi nap folyamán kerül bele a kuplung szerkezet, illetve a váltók kardánnal, hogy egy kis meglepetés legyen a Krisznek, hogy jövő hét pénteken üzemképesen át tudjuk neki adni a kocsit, ami ő arra számol, hogy hónapok múlva lesz csak kész. Ez 6 nap. Úgyhogy 6 nap múlva. Maradunk jó sokáig túlórázni. Hát szerencsére a belső az már össze volt rakva, ahhoz nekünk nem kell nyúlnunk. Egy kormányoszlopot kell cserélnünk, mert a kormánykeréknek a ricnie le van kopva róla. Igazából a belső az rendben van, nekünk az ilyen futómű, alja, eleje, csomagtér, ami összerakásra vár. A hozott csavarokból, mint látjátok. Persze, itt vannak nagyon, nagyon jó hozott csavarjaink. Van benne Audi, Volkswagen, Trabant, Fiat Ritmo. 20-as Camping. Hát egy másfél hét elég megszakított munka volt. Egyébként pont aki az autónak a felelőse volt, illetve aki a projekt nagy részét csinálta, az hála Istennek nincs is itt, nyaralni van a kollégánk, úgyhogy az autó helye közel elkészült, van még rajta egy-két apróság, de ezt meghagyjuk Krisznek. Kb. Ennyi. Ez igen! Ne öljetek meg, mi a fasz? Ne! Hülye vagy, ne! Ne, az anyád, de k***a jól néz ki, de köszi! Ne basszatok föl, úristen, de jók vagytok! Ne! Te hülye vagy! Jó! Hozzak valamit inni? Az egy pár ligát létszik! Anyád, de jók vagytok, köszi! De jók vagytok, kiszuk! De jók vagytok, köszi! Basz meg, de királyok vagytok, köszi! Basz meg, de jók vagytok! Köszönöm, köszi! Jó, hülyén érzem magam azért, de még egyszer, meg még nem tudom, már hülye vagy, de jók vagytok! Köszi! A de jól néz ki. Ó, faszol! Maradt rajta egy-két apróság, de majd megbeszéljük. Nem baj. Jó. Na ne. Ó, te hülye vagy. Én hülyén érzem, vagy hülyén nézek ki? Igen. Kösz. Amikor megmutatjuk a számlát, akkor is ezt. Jó! Lesz való. Kb. Ugyanilyen sok lesz. Ó, faszom, de jó vagy, végre. Egyébként az MMM interioros vagy MSN interioros fiúk egyébként azért jöttek le, hogy a E46-unk belsejét újjá varázsolják és teljesen összerakják, amit láthattok is. Nem tudom pontosan milyen színű, mert szintévesztő vagyok, de szerintünk nagyon-nagyon jó harmonizál az autó külsejével ez a
beltérszín, kapott egy szett BBS motorsportkereket, meg nem soká teljes egészében is láthatjátok az autót. Ezen kívül a emelőnkön van egy E23 barátunk, aki az autó kígyóbűvölő fedőnévre hallgat. Gevinde kerül az autó alá, amit köszönünk szépen a futóműshopnak. Ezen kívül, mint ahogy a mellékelt ábra is mutatja, elkészült a 6-os, visszakerült bele a motor, úgy néz ki, hogy tökéletes is lett. Abszolút megszűnt neki ez a irgalmatlan kék füstölése. Készül egy E91-ünk, ami abszolút ilyen saját felhasználásra készül, illetve a fehér út és E30-unkhoz is hozzáfogtunk, mivel kaptunk OT-vizsgára időpontot, ezért össze fogjuk azt is rakni. Mai adásban a Károly Peti megmondja című rovatnak 2 darab apropója lesz. Az egyik a Google értékelők, illetve a autófelújítós álmodozó kollégák. Gyorsan el is mondom egyébként a gondolataimat ezzel kapcsolatban, mivel már szerintem elég hosszúra sikerült a műsor, de reméljük, hogy ettől függetlenül azért sok útokat érdekelni fog. Kaptunk pont az elmúlt héten egy olyan Google-ös értékelést, hogy nem válaszoltunk, kértünk egy ügyféltől képeket, ő elvileg elküldte, visszanéztük 5 évre az összes e-mailünket, beérkezettet nem is tudom, hogy hívják, nem vagyok nagy spambe talán, ahol mi mindent végignéztünk, sehol nem kaptunk, és le volt írva egy ilyen litánia, hogy mi 2 nap múlva talán nem válaszoltunk, és ő nem ajánl minket senkinek, mivel valószínű, hogy akkor a munkákat is így végezzük. Szeretnénk megkérni mindenkit, és én úgy gondolom, hogy ez a dolog, mint ahogy az eddigi összes ilyen Károly Peti is megmondja című rovatból, nem kifejezetten a magam érdekeit akarom nézni, hanem kollektívan a vállalkozók, vagy inkább a szolgáltató kollégáinkat is, vagy én úgy gondolom, hogy mivel rengeteg pozitív telefon van egy ilyen után, hogy Petikém, én is így gondolom, nagyon sok vállalkozó barátom, illetve hasonló szegmensben mozgó barátunk, kollégánk felhív, és együtt röhögünk, hogy milyen igazam volt megint, vagy hogy milyen jól összefoglaltam ezt a dolgot, hogy szerintem olyan véleményeket kellene leírni, nem csak nekünk, hanem akár bármilyen más, aki egy Google-is értékelést megcsinál, ami fedi a valóságot. Nincsenek benne kitalációk, nincsenek benne talányok, nincsenek benne semmi olyan dolgok, hogy én, hogyha ne adj Úristen, egy Google-is értékelést csinálok, általában szinte kivétel nélkül csak pozitívat szoktam, amiből esetleg a vállalkozó is tanul, illetve tud erőt, illetve ötleteket meríteni, olyan dolgokat szoktam leírni, csak hogy ezek az ilyen mondva csinált dolgok, pont olyan jót rögtem még szerintem egy évvel ezelőtt, felhívtak egy E30-al, kaptam róla 5 darab képet, porrá rohadva, tyúkol végébe, úgy, hogy a nagykönyvben meg van írva, 800 000 forint. Mondom neki, ne haragudj, nem szeretnék a kocsiért, persze 16i, 0 extra, szó szerint porrá rohadva, ne haragudj, nem ér ennyit nekem ez a kocsi, nem szeretnék. De mondjak valami számot, mondom, ne haragudj, nem szeretnék számot mondani, árulgast, hirdetgest, küzdjél, stb. És addig ment ez a mondjak számot, mondtam szerintem egy ilyen pár százezer forintos dolgot szó szerint, és rám nyomták a telefon, meg mit képzelek én magamról. Amikor visszakérdeztem, hogy esetleg tisztában vannak-e avval, hogy egy ilyen autónak a felújítása jelen helyzetben mennyi pénzt emészt föl, természetesen avval fogalmuk nem volt, és ahogy ezt letettük a telefont, ha jól emlékszem, lehet rám is nyomták a telefont, 3 perc múlva azonnal kaptam a Google-től az 1 csillagos értékelést, hogy nagyon sok ember ez alapján alkot véleményt egy cégről, és nekünk fontos, hogyha van tényleg egy olyan tapasztalatod, akkor legyen az pozitív vagy negatív, de szerintem mindig a valóságot értékeld, ne ilyen képzeletbeli dolgokat. Természetesen egyébként folyamatosan hívogatjuk vissza, akiket tudunk, és lehet, hogy ez az ember is sorra került a visszahívásba, és utána eltűnt ez az értékelés. Na mindegy, csak azon, hogy ezen nem röhögni kéne, hanem inkább sírni, hogy ilyen együgyű emberek vannak.
Na mindegy, röviden, tömören erről ennyit. Még egy másik dolog, amit érintőlegesen szeretnék csak egy pár mondatban, és szintén úgy gondolom, hogy amit most mondani fogok, ez sok hasonló kollega így gondolja, hogy nincsen már 3 millió forintért autórestaurálás. Nem tudunk 3 millió forintért szétszedni egy autót, teljesen kilakatolni egy autót, szemcseszórni egy autót, azt a szemcseszórt karosszériát, a nulláról az összes feledkezelést újra csinálni, tömítőzés, alváz, üregvédelem, külső fény, nem tudjuk ennyi a motorját felújítani, nem tudjuk a futóművét, a kibufogórendszert, a belterét, hogy nagyon szépen megkérek, nagyon sok árajánlatkérésünk a videóink alapján jön, illetve hogy látják, hogy dolgozunk, illetve miként dolgozunk, nagyon sok embernek szimpatikus, csak hogy ezt tegyük már rendbe, légy szíves, hogy nincs már 500 000 forintért teli fény, meg nincsenek már ilyen dolgok, hogy csak olyan ember keressen minket, illetve olyan ember hozzon hozzánk állapotfelmérésre autót, aki úgy nagyjából a számokkal tisztában van jelen helyzetben, ahol majdnem azt mondani, hogy olyan, mint nekünk is azt kell csinálni, mint a tüzépen, hogy szinte napi árak vannak, hogy egy árajánlat ez ma érvényes, vagy holnap, vagy 3 napig, mert nem tudjuk, rengeteg alkatrészünk a BMW-től jön, ők is emeltek árat, rengeteg alkatrészünk külföldről jön, eurót senkinek nem kell bemutatni, meg ezen kívül ezt a jelen piaci helyzetet nem lehet fix dolgokat mondani, meg a másik dolog, amellett, hogy nem tudunk 3 millió forintért autót restaurálni, hogy nem tudunk 5 darab fényképről semmilyen árajánlatot adni. Ha megharagszotok, ha nem haragszotok, az a fajta ember vagyok, aki inkább az elején mond egy jó nagy számot, ebből jön az, hogy Kárai drága, nem baj, legyünk drágák. Sok olyan autó jön ide, név nélkül fogom mondani, elég komoly helyekről, hogy ennyi be lett ígérve, ennyi lesz a kocsi, a felénél elkezdtek magyarázkodni, nem jutottak el a 3-4-ig, de ott már az előre megbeszélt összegnek a 5-szörösénél tartottak, és az összes alkatrész elveszett. Én inkább azt mondom, hogy ennyi lesz, és inkább legyen egy kellemes csalódás, hogy egy picit kevesebb lett, de általában ezt, ahogy tudjuk, mivel menet közben az ügyfélnek 10 új ötlete lesz, illetve ez beszéli az unokatesójával, ez kéne, meg még ezen kívül 200 darab probléma merül fel a meglévő 100-hoz képest. Röviden, nem lett azért annyira rövid, de ennyi fért a mai adásban. Mindenek előtt nagyon-nagyon szeretnénk megköszönni ismételten azt a rengeteg pozitív energiát, illetve pozitív dolgot, amit kapunk tőletek. Nagyon-nagyon jó esik. Nagyon-nagyon köszönjük a kritikákat is. Nagyon sokat tanulunk belőle, illetve nagyon szívesen fogadunk minden jellegű pozitív, negatív dolgot. Ennyi fért a mai adásba. Egy pár mondat a következő adásban készen lesz a E23-unk. Nagyon-nagyon remélem, hogy a E36, a Red Bullos versenyautónk is kész lesz, azt is látni fogjátok. A 330-ink, a Nardo Grey, amit én azt hittem, hogy zöld, de aztán felvilágosítottak a fiúk, hogy az szürke. Ő is el fog készülni. Ezen kívül belefogunk egy nagy E36 M3 projektbe, egy 3.2, lesznek E30 projektjeink is, elindul egy jó pár. E24 M6-unk jönni fog E31-ünk, illetve még, nem is tudom, elég jövő héten is rengeteg autó fog érkezni, de úgyis látni fogjátok. Készen lesz a szintén Nardo Grey E46 M3 versenyautónk, ami rengeteg technikai csemegével fog, úgyhogy a következő műsorunk is nagyon érdekes lesz. Kövessetek minket az itt felugró linken, nyomjatok egy követést, vagy nem is tudom, mit kell YouTube-on, nyomjatok egy lájkot, illetve
nézzetek minket. Köszönünk szépen mindent, sziasztok! Mi a Gulf kenőanyagait használjuk, hogy a motor sokáig éljen. Ajánljuk, te is tégy így. Gulf Premium kenőanyagok. Élmény a motornak. Cégünk biztonságtechnikai partnere, a Pro IT Management Kft. A legprofibb beltereink szolgáltatója, az MMM Interior. Támogató partnerünk a Futuril Orosháza, a régió egyetlen Futuril márkaboltja. Istenem, ha nem csináltak volna anyádék széket, vagy nézték volna a Dallas Timpát. De mit mondjak? Köszöntelek titeket a következő epizódunkban. Bocsánat, a főnök asszonynak fel kell venni, nincs mese. Na, még bejött a főnök is. Kárai Petinél van idő rá, hogy kiválogassuk, tehát nincs tinta ebből soha. Azért gyűltünk itt össze, hogy ez a két ember boldogító igen mondjon egymásnak. Akinek van ellenvetése, az szóljon most, vagy hallgasson mindörökké. Ámen. De mit mondjak? Azért gyűltünk itt össze,